Mielőtt elkezdenénk, szeretnék egy kis szívességet kérni tőletek. Nagyon keményen dolgozom azon, hogy elérjem az 1000 feliratkozót, ez egy számomra igazán jelentős mérföldkő. Kérlek, nyomjátok meg a feliratkozás gombot a csatornán. Ez csak egyetlen kattintás, de hatalmas motivációt ad ahhoz, hogy elkészítsem a következő videókat. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek. Elpirult az arca, mikor az anyós ragadta el a mikrofont, és hangosan bocsánatot kért az 500 manhattani Elitől a mennyasszony turkálóból származó megjelenése miatt. Suttogások visszhangoztak a bálteremben. Csak gazdag szülőkkel rendelkező árvalánynak gondolták. Egyikük sem tudta, hogy a kint parkoló magánkaraván királyi származásúaké. Issa Whitmore mozdulatlanul ült a Rózsahegyi kastély mennyasszonyi lakosztályának aranyozott tükre előtt Newportban, Rhode Islandon. Az atlanti óceánvad ritmusban csapódott a szikláknak odakint, tökéletesen illeszkedve a gyomrában gomolygó szorongáshoz. Ez volt életének legboldogabb napja. Ma ment hozzá Liam Wentworthhez, egy több milliárd dolláros ingatlanbirodalom örököséhez, amely hosszú árnyékokat vetett Manhattanre. De ahogy a tükörképét nézte, Iscella kevésbé érezte magát mennyasszonynak, mint inkább egy vágóhídra készülő báránynak. A lakosztály ajtaja kopogás nélkül tárult ki, a nehéz tölgyfa a falnak csapódott. Victoria Wentworth vonult be, Christian Louboutin tűsarkúinak éles, ritmikus kopogása kísérte. Victoria egy olyan nő volt, akinek arcát a legfinomabb park sugárúti plastikai sebészek húzták meg, nyakát pedig lenyűgöző Van Cleef Arpels gyémántok ékesítették. Mögötte tipegett Cecilia, Liam húga, aki némi szórakozottsággal és mély undorral nézett Islára. Komolyan azt fogod viselni? kérdezte Victoria, megdermedve. Szeme, hideg és számító, végigpásztázta Iska esküvői ruháját. Egy vintage szájem ruha volt, elegánsan visszafogott, hosszú csipkeujjal és magas nyakkivágással. Nem volt rajta hatalmas tűlszoknya, vakító Swarovski kristályok, és ami a Wentworth családnak a legfontosabb, semmilyen felismerhető tervezői címke. Victoriának, akinek egész létezését az Oscar de la Renta vagy Vera Wang feliratú címkék igazolták, a ruha abszolút borzalom volt. A nagymamámé volt, Ila, mondta halkan, ujjai az ujbegy finom hímzésén simogatták. Több mint egy évszázada a családomé. Victoria felhorkant, egy éles, durva hang. Úgy néz ki, mintha egy középnyugati örökségvásárból mentették volna meg. Komolyan, Ella? Felajánlottam, hogy írok neked egy üres csekket egy ruháért a Burgdorf Goodmanből. Még szívességet is kértem Monique Louillier-től. De nem, te ragaszkodtál ahhoz, hogy a tragikus, szegény, romantikus szerepet játszd. Ma a Wentworth családba mész férjhez. A családomat képviseled, és úgy nézel ki, mint egy szobalány, aki betört a főnöki hálószobába. Isa lenyelte a torkában gomolygó csomót. Liamre nézett, aki éppen belépett az ajtón, igazítva a méretre szabott Tom Ford smokingját. Várta, hogy megvédje, hogy mondja meg az anyjának, hogy gyönyörű, hogy emlékeztesse őket, hogy ennek a ruhának mély érzelmi jelentősége van. Liam kényelmetlenül mozdult, kerülve el a tekintetét. Anya, engedd el, túl késő már változtatni. Az esküvő 1 óra múlva kezdődik. Nem nézett Eára. Az órájára nézett, egy $100,000 Patek Philippe-re, amit apja az aglegény búcsújára ajándékozott neki. Talán vedd fel a gyémánt nyakláncot, amit vettem neked. Talán elvonja a figyelmet a ruha egyszerűségéről. A medálomat viselem, válaszolt Isa, hangja kissé remegve, miközben a kulcscsontján pihenő kis patinás, ezüst medált érintette meg. Cecilia hangosan felnevetett, egy patinás medál és egy poros ruha. Milyen kedvesen régi módi. A New York Times társasági rovatának a napja lesz ez. A Wentworth örökös, Mary jótékonysági esete. Magától íródik. A teremben a kegyetlenség folytogató volt. Ez volt a dinamika azóta, hogy Liam 2 évvel ezelőtt bemutatta Éjának a családját. A Columbia Egyetemen találkoztak. Liam az MBA-jét végezte, Issa pedig csendben elvégezte a nemzetközi kapcsolatok szakot. Soha nem hencegett pénzzel, szerény lakásban élt, metrózott és márkajelzés nélküli, klasszikus ruhákat viselt. A Wentworth-ék azonnal bélyegezték aranyásónak, senkinek, aki stratégiailag pozícionálta magát, hogy elcsábítson 1 milliárdos örököst. Hátterüket ellenőrizték, magánnyomozókat béreltek fel, akik nem találtak mást, csak egy csendes gyermekkort, amit nagyrészt svájci bentlakásos iskolákban töltött, és egy tragikusan elhunyt anyát. Kényszerítették,
egy drákói előzetes megállapodás aláírására, amelyet könyörtelen vállalati ügyvédek készítettek egy üvegfalú tárgyalóteremben, ahonnan rálátás nyílt a Central Parkra. Isha habozás nélkül aláírta, anélkül, hogy elolvasta volna a megállapodás záradékait, próbálva bebizonyítani, hogy Liamet szereti, nem pedig a vagyonát, de semmi sem volt elég. Miközben a sminkes idegesen körözött körülötte, próbálva figyelmen kívül hagyni a mérgező légkört, Isha nem először gondolkodott el azon, miért csinálja ezt. Szerette Liamet, vagy legalábbis azt a Liamet, aki csendes sétákra vitte a Central Parkban, aki verseket olvasott vele kis, eldugott kávézókban. De az a Liam eltűnt, valahányszor az anyja belépett a szobába, helyét egy gyenge képmutató fiú vette át, aki rettegett öröksége elvesztésétől. Próbálj meg ne botlani az oltárhoz vezető úton, sziszegte Victoria, miközben megfordult, hogy elhagyja a lakosztályt. Bár tekintve, hogy ennek a dolognak a szegélye már majdnem foszlik, nem lepődnék meg. Gyere, Cecília. El kell mennünk kárenyhítést végezni az Astorsokkal és a Vanderbiltekkel, mielőtt ez a cirkusz elkezdődik. Amikor egyedül maradtak, Liam végre előrelépett, és megcsókolta Isha arcát. Hidegnek tűnt. Ne hagyd, hogy felidegesítsen, Isha. Tudod, milyen az ilyen társasági ügyekben. Csak próbálj meg ma este beilleszkedni. Rendben? Ne beszélj a furcsa köztiszteletben álló iskolai hátteredről. Maradj a klímánál. Elment, mielőtt válaszolhatott volna. Isha visszanézett a tükörbe. A tükörképe egy gyönyörű, nyugodt fiatal nőt mutatott, de a szemeiben mély, ősi szomorúság volt. Újra megérintette a patinás ezüstmedált, hüvelykujja végig simította a rejtett csatot, amelyről a Wentworth család egyetlen tagja sem tudott. Bárcsak tudnák a benne rejlő címert, bárcsak tudnák, mit jelent a Whitmore vezetéknév az anyaországában. De a nagyapja halálos ágyánál megfogadta, hogy normális életet fog élni, hogy olyan férfit talál, aki a lelkét szereti, nem pedig a várható koronát. Mély levegőt vett, visszafolytva a könnyeit. Meghozta a döntését. Most le kellett mennie az oltárhoz, és szembenéznie a farkasokkal. A Trinity Episcopal templomban tartott szertartás az égigérő fehér orchideák, a vakító vakuvillanások és az ezer ítélkező szem nyomasztó súlyának homálya volt. Isela a vonuló vonós négyes hangjaira ment le az oltárhoz, de teljesen egyedül érezte magát. Nem volt családja a templom egyik oldalán. A baloldali faszékek teljesen üresek voltak, hideg, megalázó ellentétben a jobb oldallal, amely tele volt Manhattan elit politikusaival és ingatlanmágnásaival. Hallotta a sutogásokat a zene felett. Ki ő? Hallottam, hogy nevelő otthonban nőtt fel. Nézd azt a ruhát. Teljesen élettelen. Liamnek elment az esze. Az oltárnál Liam egy begyakorolt, kamerabarát mosolyt villantott, tökéletesen elmondta az esküjét, de hiányzott belőle a melegség. Amikor elérkezett a gyűrűk cseréjének ideje, egy hatalmas, vakító gyémántot csúsztatott az ujjára, egy gyűrűt, amelyet az anyja választott. Isha egy egyszerű, kopott aranykarikát tett a kezére, egy darabot, amelyet saját megtakarít gyémáiból vásárolt. Látta, hogy Victoria a szemét forgatja az első sorból. Az igazi rémálom azonban a fogadáson kezdődött. A Rosencliff kastély nagyszabású bálterme pazar kiállítássá alakult. Kristálycsillárok lógtak a mennyezetről, visszaverve a fényt az aranyozott tányérokról és a bakelit kristálypoharakról. Fehér smokingos pincérek siklottak át a márványpadlón, kaviárt és szarvasgombát tálalva a vendégeknek, akik úgy néztek Eiselára, mintha alkalmazott lenne. Iscela csendesen ült a főasztalnál, kezét az ölében összekulcsolva. Liam az egész vacsora alatt üzletelt, elhagyva az ő oldalát, hogy kezet fogjon szenátorokkal és fedezeti alapkezelőkkel. Aztán jöttek a jó kívánságok. Egy ezüst kanál és egy kristálypohár csörömpölése elhallgattatta a termet. Victoria Wentworth felállt, kezében egy mikrofonnal, másik kezében egy pohár vintage Dom Pérignonnal, veszélyes, diadalmas mosoly játszott bíborajkain. Család, barátok, tisztelt vendégek, kezdte Victoria, hangja visszhangzott a hatalmas bálteremben. Ma azért gyűltünk össze, hogy megünnepeljük a Wentworth család bővítését. Szünetet tartott, hagyva, hogy a csend kényelmetlenül elnyúljon. Amikor Liam először hozott el hozzánk Ishát, bevallom, megdöbbentem. Mi, Wentworth, egy bizonyos ranghoz vagyunk szokva. Nagyra értékeljük az örökséget, a történelmet és a státuszt. Isha. Nos, Isa nem rendelkezik ezekkel a dolgokkal. Kollektív lélegzetvétel hullámzott át a teremben, amelyet Victoria közeli barátainak halk, kényelmetlen nevetése követett. Isha megdermedt, szíve az oldalában kalapált.
Csendesen Liamre nézett, könyörögve neki, hogy álljon fel, vegye el a mikrofont, állítsa meg ezt. Liam csak a tányérjába nézett, arcát kipirulás borította, de Victoria kissé járkált, élvezve az általa birtokolt hatalmat. Családunk mindig is mélyen elkötelezett volt a filantrópia iránt. Kórházakat építettünk, árvaházakat finanszíroztunk, és felemeltük a kevésbé szerencséseket. És mi lenne jobb módja annak, hogy megmutassuk elkötelezettségünket a jótékonyság iránt, mintsem hogy befogadjuk Éját a házunkba. A megaláztatás fizikai súlyként nehezedett Éva mellkasára. Érezte az 500 ember sajnálkozó, gúnyos pillantásait, amelyek beleégtek a bőrébe. Mármint, csak nézzék meg ma este, mondta Victoria, grandiózusan Éja felé mutatva. Nem volt hajlandó elfogadni az ajánlatunkat, hogy megfelelően öltöztessük fel. Ragaszkodott ehhez a turkálós jelmezhez. Azt mondta, vintage. Gondolom ez egy udvarias szó a szegénységre. De elfogadjuk őt. Elfogadjuk az ő műveletlenségét, az ő finomítatlanságát. Mert Liamnek nagy szíve van. Mindig is szeretett magához venni kóborállatokat. Nevetés tört ki a terem hátuljából. Cecília szinte törölgette a kacajtól könnyező szemeit. Isa látása elhomályosult, a kegyetlenség mindent felülmúlt, amit várt. Megragadta az asztal szélét, csontjai kifehéredtek. Mégsem sírt. Furcsa, merev nyugalom telepedett rá, az a fajta tartás, amit egy gyermeket szigorú nevelők fúrnak bele nagyszerű palotákban. Hirtelen Cecília felállt, és egy teli pohár vörös burgundit ragadott az asztalról. Egy kocca kóborkutyának, köpködte hangosan, drámaian botladozva Isa felé. Akár az alkohol, akár szándékos, gonosz számítás volt, Cecília megbotlott egy szék lábában. A nehéz kristálypohár felborult, és egy sötétvörös borból álló özönvíz zúdult közvetlenül Isla szoknyájára. A bíborfolt gyorsan terjedni kezdett a nagymamája ruhájának évszázados, finom sejmén, tönkretéve a finom csipkét, és lecsöpögött a makulátlan fehér padlóra. A bálterem halott csendbe borult. A lélegzetvétel ezúttal nem volt udvarias, megdöbbent volt. Isa lassan felállt. A hideg bor átázott a bőrén. A ruha, az utolsó megmaradt darabka édesanyja örökségéből teljesen elpusztult. Cecíliára nézett, aki hamis rémületet színlelve mosolygott. Ó, Istenem, annyira ügyetlen vagyok, de őszintén, Isla, ez egy javulás. A piros ad neki valamennyi szükséges színt. Isa tekintetét új férjére fordította. Liam lassan felállt. Elkapott egy fehér szalvétát, és az asztalra dobta elé. Isa, az Isten szerelmére, töröld fel, és ülj le! Sziszegte Liam alacsony hangon, arcát szégyen borította. Köhög, ne csinálj jelenetet. Cikivé teszel minket a kormányzó előtt. Valami eltört Isában. Nem volt hangos, kaotikus törés. Csendes, határozott szakítás volt azokon a láthatatlan láncokon, amelyeket 2 év alatt magára tekert. Nem érintette meg a szalvétát, nem ült le. Magasan állt, gerince tökéletesen egyenes volt, abszolút, félelmetes tekintély auráját sugározva, ami miatt a közeli vendégek ösztönösen hátrébb dőltek. Felért a nyakához, és kicsatolta a patinás ezüstmedált. Mielőtt megszólalhatott volna, a bálterem hátsó részében zavargás tört ki. Az aranyozott tölgyfa ajtókat, amelyek a beszédek alatt zárva voltak, erőteljesen felnyitották. A hang duranásként csendült fel a csendes teremben. 4 makulátlan sötét öltönyös férfi lépett be. Nem közönséges biztonságiak voltak. Királyi védelmi egység halálos, összehangolt precizitásával mozogtak. Szétszélettek, utat törve a megdöbbent manhattani szalonok tengerén. Mögöttük egy magas, idős férfi, ezüst hajjal és átható arisztokrata tekintettel lépett be a bálterembe. Egy szabott, katonai stílusú ünnepi egyenruhát viselt, melyet mélykék szalag és csillogó érmekkel teli mellkas díszített a csillárok alatt. A terem levegője, mintha elpárolgott volna. Még Victoria Wentworth is, mikrofonnal a kezében, leesett az áll a döbbent csendben. A férfi figyelmen kívül hagyta a milliárdosok és politikusok tengerét. Szeme a teremben kutatott, azonnal megakadt a lányon, aki a főasztalnál állt, borral leöntve. Felé indult, nehéz bőrcipői visszhangoztak a márványpadlón. Felkiáltások visszhangoztak a hatalmas, aranyozott bálteremben, ahogy a kimagasló, ezüsthajú férfi elhaladt New York kormányzója mellett, figyelmen kívül hagyta egy Rockefeller kinyújtott kezét, és céltudatosan a főasztal felé vonult. Jelenlétének puszta ereje feltétlen engedelmességet parancsolt.
A 4 királyi védelmi tiszt oldalán haladt, szemük félelmetes precizitással pásztázta a termet, hatékonyan áthatolhatatlan falat képezve a manhattani elit és a káosz középpontjában álló, elázott mennyasszony között. Victoria Wentworth felismerve, hogy egy hatalmas, elképzelhetetlen globális hatalommal bíró ember törte be a fia esküvőjét, kétségbe esetten próbálta menteni a helyzetet. Áttört egy megdöbbent szenátor mellett, gyémántokkal kirakott sarkú cipői kétségbe esetten csattogtak a szétszórt bakarat kristályon. Legjobban megnyerő, kamerakész mosolyát erőltette, kezei kissé remegtek, miközben simogatta egyedi Oscar de la Renta ruháját. Elnézést, uram! Victoria kiáltotta, hangja mesterséges édességgel csordultig, teljesen elhagyva a kegyetlen gúnyos hangot, amelyet pillanatokkal ezelőtt használt. Victoria Wentworth vagyok, ennek a családnak az anyja. Mélységesen megtisztelt minket váratlan jelenléte a fiam esküvőjén. Elnézést kell kérnem a zavarért. Amint láthatja, új mennyasszonyunk kissé ügyetlen balesetet szenvedett. Kérem, engedje meg, hogy a személyzetem elkísérje önt a VIP társalgóba, hogy egy pohár a legfinomabb évjáratos Louis Roederer krisztalunkból tölthessünk ki. A férfi rá sem nézett. Mintha Victoria Wentworth, a manhattani ingatlanpiac vitathatatlan királynője nem lett volna több, mint egy porszem a polírozott bőrcipőjén. Liam, érezve anyja rendkívüli zavarát, és kétségbe esetten érvényesíteni akarta dominanciáját milliárdos befektetői előtt, közvetlenül a férfi útjába lépett. Kifújta a mellkasát, igazítva a szabott Tom Ford smoking jackijét. Nézze, nem tudom, kinek gondolja magát, hogy betör a Rosencliffe-i magánfogadásomra, de ez egy zárt esemény. Biztonság. Liam ugatott, lekezelően legyintve a kezével. Vigyék el ezeket a férfiakat innen, mielőtt a Scatteren Arps ügyvédeim tönkreteszik őket. Mielőtt Liam még egy levegőt is vett volna, a vezető védelmi tiszt, egy hegyomlásnyi ember hideg, holt szemekkel előrelépett, és egy gyors, brutális tolódást mért Liam mellkasára. A milliárdos örökös hátrált, karjai csapkodtak, és megalázóan egy tornyosuló fehér orhideákból álló kijelzőnek csapódott, egy drága virágkompozíciót szilánkokra törve a padlón. Ne szóljon a szuverénhez. A tiszt morogta, hangja mély, félelmetes döngés volt, amely átterjedt a halott, csendes báltermen. Az ezüsthajú férfi végre megállt. Csupán 3 lábnyira állt Ijétól, aki még mindig véres burgundiával csepegett. Nagyanyja felbecsülhetetlen, 100 éves selyemruhája teljesen tönkrement. A férfi átható kék szemei lágyultak, mély, elsöprő szomorúság és vad védelmi harag keverékével telve. A kezében lévő megkopott ezüstmedallionra nézett. Lassan, céltudatosan a férfi kikapcsolta az ünnepi egyenruha nehéz, arannyal hímzett köpenyét, és finoman ráterítette Iceland remegő vállára, elfedve a szégyenteljes borfoltot. Aztán Richard király a hannoveri királyi házból, egy olyan vérvonal, amely európai vagyont parancsolt, a Wentwortheket puszta parasztoknak tüntetve fel, egy lépést hátrált, csizmáit egymás mellé tette, és lehajtotta fejét abszolút tisztelettel. Felséged, Richard király mondta mély, rezonáló hangja visszhangzott a freskózott mennyezeten. A királyság 3 gyötrelmes évig kereste önt. Nagyapja, a néhai király elhunyt. Ideje hazatérni, Queen Aisa. A királynő szó, mint egy helyi földrengés sújtott le a terembe. Nehéz, folytogató bénultság ragadta meg az 500 vendéget. A pincérek leejtették az ezüstálcákat. A kormányzó megfulladt a pezsgőjén. Cecilia Wentworth, a kegyetlen, borral leöntő, csínytevés építője lassan hátrált, arca minden színét elvesztette, amíg úgy nem nézett ki, mint egy élő halott. Megbotlott a saját magas sarkúiban, és egy üres székbe rogyott, szája hangtalanul nyílt és zárt. Isa tökéletesen mozdulatlanul állt a nehéz, megnyugtató királyi köpeny súlya alatt, lement a kezében lévő medallionra, és végre megnyomta a rejtett mechanizmust, amelyet gyermekkora óta őrzött. Az ezüst kipattant, nem olcsó fényképet, hanem tömör arany, vitathatatlan, évszázados hánovári korona címerét tárva fel. Egy címer, amely hűséget parancsolt Európa fél régi bankjaitól és intézményeitől, nagybátyám, Richard. Suttogta Ea, hangja már nem remegett. A gyenge, behódoló lány a Columbia Egyetem könyvtárából eltűnt. Helyette egy monarcha állt. Megtalált. Nagyapád királyi hírszerző hálózata soha nem hagyta abba a keresést. Az én királynőm. Richard király válaszolt, ismét magasra állva. Kissé elfordította a fejét, tiszta, képmutatás nélküli méreg pillantását vetve a Wentworth családra.
6 órával ezelőtt követtük a tartózkodási helyét, és el kell mondanom, hogy arra érkezni, hogy uralkodó monarchiánkat egy csomó mezei gazda családja kutyaként bánik, sérelem, amelyre nem lesz válasz. Viktória fuldokló sikolyt hallatott, mellkasát szorongatva, mintha fizikailag lelőtték volna. Én? Monarcha? Királynő? Nem, ténybeli hiba lehet. Ő egy árva, a tömegközlekedést használja, a bankszámlái gyakorlatilag üresek. A Kroll magánnyomozói utána néztek. A nyomozóid? King Richard gúnyolódott, hangja arisztokratikus megvetéssel csordultig. Amatőrök. Ő felsége lemondott királyi apanázsáról, és hogy teljesítse egy fogadalmát, hogy normális életet tapasztaljon, rejtőzködve élt. Egy férfit keresett, aki a lelkét szereti, nem a koronáját. Ehelyett egy viperafészket talált. Isa lassan megfordult, hogy szembenézzen Liammel. Új férje még mindig a padlón hevert a törött orhideák között, $100,000 Patek Philippe órája megkarcolódott a márványon. Felnézett rá, szemei szánalmas, kétségbeesett felismeréssel tágultak. A nő, akit családja 2 évig érzelmileg kínozhatott, a nő, akit éppen pillanatokkal ezelőtt megtagadott, hogy megvédjen, királyi volt, valódi királyi. Az a fajta királyi, amelyik reggeli előtt meg tudná venni és el tudná adni a Wentworth ingatlanbirodalmat, Isa köhögött fel, térdre mászva, keze a királyi köpeny szegélye felé nyúlott. Isa, drágám, kérlek, nem tudtam. Az Istenre esküszöm, nem tudtam. Szeretlek. Tudod, hogy szeretlek. A pánik azonnal felváltotta a felső osztálybeli vendégek arrogáns gúnyolódását. A Rosecliffe kastély légköre abszolút mérgezővé vált a Wentworth család számára, ahogy Manhattan elitje gyorsan kiszámolta a politikai és pénzügyi öngyilkosságot, ha velük kapcsolatban állnak. Wall Street vezérigazgatói, befolyásos szenátorok és régi pénzű anyák gyakorlatilag megbotlottak egymáson, hátrálva a főasztaltól, hatalmas, üres karanténzónát hozva létre Liam, Victoria és Cecilia körül. Isa lefelé nézett Liamre, aki szó szerint térdelt a törött fehér orhideák között, nem érzett szánalmat. A Columbia Egyetem romantikus költészetet felolvasó fiújának illúziója teljesen összetört, hátrahagyva egy szánalmas, gyenge gyávát, aki csak az erőt értékelte. Nem tudtad. Ismételte meg Aisela, hangja lidércnyomásszerűen nyugodt volt, kassa módjára vágva át a bálterem moraját. Pontosan ez a lényeg, Liam. Nem tudtál a koronámról, ezért hagytad, hogy anyád szemétdarabként bánjon velem. Hagytad, hogy a nővéred megalázzon. Nézted, ahogy szétmarcangolják nagyanyám vintage ruháját. Egy ruhát, amely az előző királyné volt, és egy szalvétát dobtál felém, és azt mondtad, hogy üljek le. Liam zokogott, hangos, csúnya hangon. Féltem az anyámtól. Nem akartam elveszíteni a bizalmi vagyonomat. Kérlek, Isa, házasok vagyunk. Ezt rendbe hozhatjuk. Én vagyok a férjed. Erről jut eszembe. King Richard közbevágott, elsodorta az ujjait. Az egyik sötét öltönyös férfi előrelépett, elővéve egy elegáns fekete bőrtokot. Kinyitotta, elővett egy halom erősen lebélyegzett jogi dokumentumot. A házassági szerződés, amelyet a vállalati ügyvédeitek állítottak össze, Mr. Wentworth, eleve család és jogilag érvénytelen, mondta a királyi ügyvéd, hangja érzelemmentes volt. Továbbá a hannovári alkotmány szuverén törvényei értelmében egy uralkodó monarcha nem köthető jogilag házasságba külföldi állampolgárral a királyi parlament kifejezett jóváhagyása nélkül. Mivel ezt az ünnepséget hamis ürüggyel tartották, és nem konszumátum maradt, a házasság ezennel érvénytelenítve, ön semmi a felsége számára. Victoria Wentworth sikoltozott, előre rohant, és a fia mellé térdelt. A hibátlan, plastikai sebészeti beavatkozáson átesett arcát fekete szempillaspirál könnyek csíkozták. Felség, Quinisa, kérem, könyörgök. Tudatlanok voltunk. Jó család vagyunk. Milliárdos eszközökkel rendelkezünk. Családokat egyesíthetünk. Palotákat építhetünk önnek. Kérem, ha ezt teszi, a társadalmi következmények elpusztítanak minket. Az igazgató tanács megfosztja Liamet vezérigazgatói címétől. Ida lefelé nézett a nőre, aki 2 évig szisztematikusan próbálta elpusztítani az önbecsülését. Az örökséget és a státuszt értékeiteket mindennél jobban, mondta hidegen Isa. Most az örökségetek ez a pillanat lesz. Az a pillanat, amikor egy királynőt megaláztál nemzetközi televízióban. Lássuk, hány milliárdos barátot hív holnap.
Mintha csak Jerre, a JP Morgan kiemelkedő vezérigazgatója, aki a 4-es asztalnál ült, hangosan utasította segédeit a haladéktalan távozásra, kijelentve, hogy reggelre megszünteti az összes pénzügyi kapcsolatot a Wentworth Enterprises-szel. A dominó hatás azonnali volt. A vendégek az ajtók felé rohantak, kétségbe esetten próbálva elkerülni a Wentworth család teljes megsemmisülésének robbanási sugarát. Cecília még mindig székében rogyva hiperventilálni kezdett. A bizalmi vagyonom, nyögte, felismerve, hogy fényűző, következmények nélküli élete gyakorlatilag véget ért. Isa a bal kezére nyúlt. Megszorította a hatalmas, vakító, ízléstelen gyémántgyűrűt, amelyet Victoria arra kényszerített Liamet, hogy vegyen. Letépte az ujjáról, és elengedte. Éles fájdalommal csapódott a márványpadlóba, és egy kiömlött bor tócsájába gurult. Tartsa meg a gyűrűt, parancsolta Liam Isa, testtartása abszolút uralkodói tekintélyt sugárzott. El kell majd adnod, hogy kifizesd a közeledő csődeljárásaidat. Szó nélkül Queen Isa hátat fordított a síró, összetört Wentworth családnak. King Richard felajánlotta a karját, és ő elfogadta. A királyi védelmi egység szoros gyémánt alakzatot alkotott körülöttük, ketté választva a maradék tömeget, mint a Vörös-tenger. Minden egyes ember, aki a bálteremben maradt, meghajolt vagy felköszönt, ahogy elhaladtak mellette. A csend abszolút volt, csak a katonák csizmájának éles, ritmikus kattogása törte meg, és Liam szánalmas nyögése visszhangzott az oltárról. A Rosecliffe kastélyon kívül páncélozott fekete majbahok flottája, diplomata rendszámokkal, agresszíven járt a kör alakú felhajtón, erősen felfegyverzett biztonsági egység és villogó rendőri kíséret vette körül. A tengeri szellő megcsapta Isa haját, miközben a sofőr azonnal kinyitotta a zászlóshajó járművének hátsó ajtaját, mélyen meghajolva. Isa megállt, mielőtt beszállt volna. Még egyszer visszanézett a nagyszerű, hivalkodó kúriára. 2 évig úgy érezte magát, mint egy fogoly a sekély, gonosz gazdagság világában. Most pedig hátrahagyta, hogy egy évszázadokon át tartó, igazi hatalomra épült birodalmat uralkodjon. Beült a puha bőrülésbe, és szorosabbra húzta a nehéz, ünnepélyes köpenyt a vállán. Az ajtó nagy, kielégítő dörejeéssel csukódott be. A konvoj elindult az éjszakába, hátrahagyva a Wentworth-eket, hogy megfulladjanak abban a társadalmi pusztulásban, amit olyan vidáman szőttek. Lebénított ez a drámai királyi bosszú és felső társadalmi karma története? Néha a legkegyetlenebb emberek pontosan azt kapják, amit megérdemelnek, és az igazi királyságot a jellem határozza meg, nem csak a korona. Ha tetszett, ahogy Ella a helyére tette a mérgező Wentworth családot, nyomd meg a kedvelés gombot. Oszd meg ezt a hihetetlen történetet barátaiddal, és iratkozz fel csatornánkra további lélegzetelállító, valós drámákért és végső megtorlásokért. Találkozunk a következőnél.